Ilyen kézműves termékek készülnek ebben a Kálló-Semjéni műhelyben, ahol közfoglalkoztatásban dolgoznak a helybeli nők. A településen negyedik éve működik a manufaktúra, az elkészült termékeket vásárokon értékesíti a település. Kálló-Semjénben tavaly 180-an vettek részt közmunkaprogramban, idén 110 fő dolgozik összesen közmunkásként. A település üzemeltetési feladatait is közmunkások látják el. Azt vesszük észre, hogy az elmúlt időszakban a nagy cégeknek a fejlesztése révén itt helyben folyamatosan munkaerő toborzás van. Az elmúlt időszakban, az elmúlt egy évben legalább 10-15 ilyen alkalmat tudnék elmondani, vagy meghatározni. Azt látható még, hogy a közfoglalkoztatásban résztvevőknek a száma döntő részben az elsődleges munkaerőpiacra ment ki, tehát a tavalyi évhez képest a 180-ról 110-re. Ennek a döntő része az ezekben a cégekben talált lehetőséget. A közfoglalkoztatásból kilépőket nyomon követik. Ezen a grafikonon látható, hogy országos szinten 40 ezerrel csökkent a közfoglalkoztatottak száma. Az előző évekhez képest többen vannak, akik a másodlagos munkaerőpiacon már csak rövidebb ideig dolgoznak. Tegnap a nyíregyházi pályaválasztási kiállításon a munkaerőpiacért felelős helyettes államtitkár elmondta, lehetséges tovább csökkenteni a létszámot a közmunkában, hiszen képzési, átképzési programok is indultak ennek érdekében. 23%-kal kevesebb az idei közfoglalkoztatotti létszáma Szabolcs-Szatmár-Bereg megyének, mint akár csak a tavalyi volt. Országosan ez 40 ezer fő egyébként, tehát annyival vannak kevesebben. Minden erőforrást, minden lehetőséget kihasználunk arra, és biztatunk, motiválunk, próbálunk motiválni minden közfoglalkoztatottat, hogy éljen ezzel a lehetőséggel, és keressen sokkal több pénzt, és valósítsa meg önmagát, mert nyilvánvalóan az elsődleges munkaerőpiacon sokkal komolyabb kereseteket lehet elérni, mint a közfoglalkoztatásban. Hozzátette, a közfoglalkoztatás alapvető célja, hogy azokat is a munka világában tartsa, akik tartósan vagy átmenetileg nem tudnak elhelyezkedni. Tavaly már azok száma is csökkent, akik korábban hosszabb ideig beragadtak a közfoglalkoztatásban, ám továbbra is magas azoknak a munkavállalóknak a száma, akik csak közmunkát tudnak vállalni, leginkább alacsony képzettségük miatt.